Sziasztok! Itt a Teddy Queen kétharmada, egy erdélyi zenekar, aki bemutatja most az Oda nem megyek című dalának a videoklipjét. A dalszövege elég hamar megszületett. Általában, mikor vagyis tőlem jön a dalszöveg, az általában hamar is születik meg, mert én így vagy egyből kiírok egy dalszöveget, vagy nem lesz semmi belőle. Az Oda nem megyek, az úgy szintén egy ilyen nagyjából hány perces a dal, egy ennyi perc alatt született meg egy szál gitárral, azt gyorsan általában úgy szokott történni a folyamat, hogy felveszem, ahogy énekelem és játszom, és utólag szoktam leírni és akkor kipótolni, hogyha valami nem volt érthető, vagy esetleg valamit kicserélnék, az úgy utólag módosul. Érdekesség a dalszövegben amúgy, hogy a stúdiózás, tehát a legvégsőbb stádiumban, amikor már vettük fel a dalt, akkor cseréltünk ki a refrénébe egy sort, amit Csóka nyújtott nekünk, úgyhogy azzal lett teljes a dal, valamint azt hiszem, hogy viszonylag sok szakaszt ki is vettünk belőle végül. Fölcseréltük. Így is volt több, tehát több szöveg volt, s végül így a legjobb részek maradtak benne. Hátba szúrtál én velem, kibabráltál életem, nincsen hozzád fogható, nincsen hozzád épeszem. Ugye a dalszöveg alapvetően egy ilyen csalódásról szól, mint az adott szereplő csalódott lenne egy másik ember kapcsolatban az életében, de nem feltétlenül szerelmi vonalon, hanem úgy amúgy bármikor, amikor rájön az ember, hogy valaki, akiben mondjuk bízott, az egy olyan útra tért, ami pont az ellenkezőt kéne kiváltsa, akkor pont arról szól, hogy akkor én már nem tartok vele. Oda nem megyek, a szélbe többi nem megyek hozzá. Ez volt az első olyan videóklipünk, ahol a zenekar többi tagja nem tartott velem a forgatásra, és így egyedül szerepeltem videóklipben. Ez már alapvetően egy kicsit különösebb élmény volt, mert általában együtt ott hülyéskedünk, meg szórakozunk a forgatások közben. Ez most elmaradt. Cserébe várt ránk egy ilyen közel 5 órás túra a videóstábbal, illetve egy hegyimentő kollégával, mivel a Kelemen Havasok Tiha csúcsát választottuk ki a videoklip forgatási helyszínének. Ez egy nagyon izgalmas túra volt. Hótalpakkal több méteres mély hóban mentünk nagyon sokat, mire kiértünk. És úgy nagyjából a csúcson kezdett bennem kristályosodni, hogy amúgy nagyon tériszonyos ember vagyok, és addig nem volt olyan helyzet az út során, ahol ez így eszembe jusson, de ott a csúcsnál, amikor láttam, hogy oda hova kell kiállni, akkor ugye az Oda nem megyek dallamal többször is felmerült bennem, és mondtam is többieknek, hogy szerintem engedjük el. Aztán valahogy úgy meggyőzött a csapat, hogy ha már ennyit jöttünk, akkor menjek fel, és úgy adhok muszáj volt a klipért legyőzzem ezt a félelmemet. Hát egy ilyen 1800 méter magas csúcsról beszélünk, és ilyen több 100 méter mély szakadék volt ugye a legtöbb felé körülöttem, szóval nem volt egyszerű. De megérte az egész élmény, jó volt ezt így legyőzni, és lényegében a videoklipben ezt az utat is videóztuk le, ahogy egy ember úgy dönt, hogy nem megy, nem tart a többiekkel, úgymond, hanem egyedül vág bele a saját útjába, ami akkor is, ha nehéz, akkor is inkább azt válassza, mint hogy a másikkal tartson. Úgyhogy a forgatás folyamán folyamatosan olyan jelenteket vettünk, ahol a különböző terepeken vonulok végig. Ez volt az első napon a forgatáson, és a második napon vettük fel az legelejét, mert úgy találtuk ki, hogy a szereplő ne a hegyekbe induljon, hanem alapvetően egy városi környezetből induljon. Ráadásul egy ilyen, azt hiszem, egy ilyen katonaszerű alakot próbáltunk kialakítani, hogy én alapvetően egy katona jelmezben voltam, és akkor ez a katona lassan úgymond feladja a harcait, és levetkőzik, és amire felérek egy csúcsra, már lényegében a fellépő cuccomban voltam, tehát a fellépő ruháimban vagyok már a csúcson, és gitározok is, tehát hogy teljesen kivetközi a szereplő az addigi szerepét, és átkerül egy olyanba, ami ő valójában. A
Még az is érdekesség, hogy a klipforgatás előtti éjszaka pont Székely udvarán volt koncertünk, úgy lényegében azzal, ami akkor a színpadon rajtam volt, azzal mentem a forgatásra, úgyhogy elég húzós időszak volt. Hülyén nézett volna, aki ketten legyünk, meg Gege nem tudott jönni, mert Magyarországon volt. Ugye Budapesten tanul, így úgy döntöttünk, hogy inkább csak a frontember álljon ki, mint hogy kétharmad, az furcsa lett volna. Nem volt felszerelésem, hogy féltem, hogy megázok, meg lebetegedéstől féltem én igazából, hogy ott kint biztos nagyon hideg lesz, és akkor leizzadunk, és ott fúj a hideg szél, és ott a hóban, ahogy elsüllyedjek. Meg a medvétől, mert ugye ott elvileg medvék is járnak. Igen, örülhettem. Sem medvével, sem más nagyobb állattal nem találkoztunk. Igazából itt az volt inkább veszély, hogy oda csak helikopter tud kijönni, hogyha esetleg baj lenne, ez így azért bennünk volt. Tehát csak egy gyalogösvény volt az egész. Két emberrel találkoztunk, aki is sízett befele, de ők is egy ilyen kisebb szakaszt mertek megsízni a területből. De volt olyan, hogy így lépkedtünk, és én például többször is így nagyjából nyakig süllyedtem a hóba egy-egy adott részen, úgyhogy ki kellett ássanak többször a többiek, meg volt, hogy más kollega is belesüllyedt, szóval ez ilyen elég nehézkes volt. A videoklipben is van több jelenet, ahol így a nagy hóba megyek, ott általában azért a rövid a jelenet, mert pont így elsüllyedek addig, hogy már nem tudok lépni, úgyhogy ez ilyen, teljesen átéltem azt a szenvedést, amit megfogalmaztunk a dalban is, úgyhogy most már még jobban elmélyült bennünk a dalnak az üzenete. Ott álltál, de mégsem éreztem, hogy ellettem volna el. Oda nem megyek, a szélbe tört. A What's in the Box produkció stábja jött velünk, akik itt ebben az esetben Márton László és Sáj Robert operatőr voltak, illetve egy hegyi mentő ismerősük jött, tartott velünk. Úgyhogy így négyen mentünk. Örültem is, hogy így ennyien vagyunk, mert pont elgondoltuk ott a csúcsról lefele jövet, hogy hárman, hogyha még közülünk bárkinek bármilyen kimegy, azért biztos, hogy nem érünk be sötétedésig, mert nem engedtek fel másképp a csúcsra, csak hogyha a sötétedésig visszaérünk. Mert alapvetően azt szerettük volna, hogy naplementében legyünk a csúcson, de nem engedtek fel sötétben. Videoklip rendezője Márton Laci volt ebben az esetben is, mint oly sok videoklipünkben, és ugyancsak a dal kezdeményt meghallgatva ő kitalálta ezt a koncepciót, ők már többször jártak ezen a Tiha csúcson, és ott még nem igazán forgott videoklip, én szerintem elektromos gitársa járt ott még mostanig, és akkor neki ez volt a fejében, és hát mi meg teljesítettük, ami az ő akarata volt, de a végeredmény egy káprázatos látványvilágú videoklip lett, egy igazából azt hiszem március körül forgattunk, de mégis egy teljesen havas, kelemen havasok tájképpel, úgyhogy megérte az egész fáradozást. Oda nem megyek, a szélbe többé nem megyek hozzá, a hold ver rám az ég, a takaró minden dombánál. Kedves nézőknek azt tanácsoljuk, hogy nézzék meg a videoklipjeinket, mert nagyon sokat dolgozunk rajta, és szerintem tetszeni fog önöknek is. Hátba szúrtál én velem, kibabráltál életem, nincsen hozzád fogható, nincsen hozzád épeszem. Én tartottam a hátam, de nem tudom, mit vártam, elszaladtál a széllel. Oda nem megyek, a szélbe többé nem megyek hozzá. Ott álltál, de mégsem éreztem, hogy mellettem volna. Oda nem megyek, a szélbe többé nem megyek hozzá. A hold vár rám, az ég, a takaró,
mondtad, hogy örökre hazug csókok a fülembe. Azt a hangot vitted el, ami bennem énekel. Én melletted feküdtem, és némán tűrtem, ahogy azt a kínzó távolságot tartottad tőlem. Oda nem megyek, a szélbe többi nem megyek hozzád. Ott álltál, de mégsem éreztem, hogy mellettem volnál. Oda nem megyek, a szélbe többi nem megyek hozzád. A hold vár rám, az ég a takaró minden you.